szomszédjába élt a hangja, éjjel ahhoz meg panasza, és arra kérte, hogy egy kevéske búzát adjon neki télre. Búzát, szólt a hangja sókor, már aztán sokan jól meghívta a búját, a róka egyszer ebédre, s egy lapos tányért a cínig levessel elővett. A búja éhes volt, de hosszú csőre miatt egy jó ízű kocsot belőle, ért már testvilág idejében egy szegényével. Volt pár hölgyi földje, azt számogatta két sován kisokrára. Volt egy gazdag ember szomszédja, aki még azt a keveset is irigyelte tőle, amilyen van. De még csak akkor irigykedett igazán, amikor egy reggel arra ébredt, hogy a szegény ember két kövérökörre szánt a két sobányakrét a jászolhoz kötve eteti. Volt egyszer egy gazdagnak. Újkorában nem akárki lehetett, mert előkerülve nem volt két jó, és egyszer két minden kékeskedtek rajta. De hát most már megöregedett, s mondom, volt rajta. Kiáltja magát a legnagyobbik lány. Putaték, putaték! A közülső meg mindjárt rámondja. Ne folyj te, ne hord be félni, de a legkisebb se hagyja. De drága a tép, én bírodták. A legény csak nézett szél, s úgy elment, hogy még a kávét se várta meg. Talán még most is házasodik, ha eddig nem látszik. Jaj, koma, nagyon fázom. Tartson ki, koma, biztatta a róka. Jaj, koma, már nem bírom, leszakad a farkam. Tartsa még, koma, tartsa, mert most jönnek rá a falak. Addig pucorgott a medve a léken, még oda nem fagyott a farka a jövőből. Addig ült, hogy szép magas fagyott a jövőből. De nem állt meg akkor sem, mert minden nap tovább ült, följött az égig. Hátok nem ér tovább menni, hanem csak terjed. Gyönyörű szép ágakat eresztett, és mindennek ágába kisárt szólni. Az ökemben meg mindenhez ült, mert még kívülös. Hallgass meg, kutyabajtás, hogy jártam az egerekkel? A kutya mérre bevörült, kezdte kergetni a macskát. Az ilyekébe felfutott az első fára. Azóta haragszik a kutya. Így kellett a budabári három lustának a házban élnie csúfságra, nevetségre. Az egész ország csak leste, meddig bírják ezt a rettentő semmitevést. Bírta a Mátyás három lustája, egész jobban, mint a másik. Egész nap heveltek, szuszogtak, mert úgy meghíztak, mint a malac karácsonyra. Ha megunták a háton fekvést, alsukra fordultak. Ha abba is elegük volt, vissza a háton. Egy verép olyan szeretett volna lenni, mint a páva. Mennyire irigyelte a hatalmas madár, büszke járását, magasra tartott fejét. Fartolajnak óriás kerekét. Ilyen szeretnék én is lenni, határozta el magában, akkor majd biztosan csodálni fog engem mindenki. Kinyújtotta a nyakát, nem jól teleszította. Nem távolabb? Szólt indeklíten a kék. Menjen maga, válaszolta a sárga. És különben is köszönne. Az a hát is fordított volna, mert a kéket parasztott színnek tartotta. Csak hogy ez a festékfogyatnál eléggé nehéz, mert hátat fordítani. Hol volt, hol nem volt, hetetét országon is túl, még az operenciás tegyen is túl, volt egy szerint szegény ember, és annak egy felesége. Hát az az asszony sohasem azt csinálta, amit kellett volna. Az ura mondott neki valamit, hogy így csinálj, kedves feleségem, azért csak így csinál. Azt mondta neki az ura, hogy ez kedves feleségem, nem kell csinálni, azért is meg a valóság az, hogy a jeles disznó lefeküdt hűsülni a komédia szekérben. Búzás János uram meg bepálinkázott, és ott felejtette. A disznó aludt. Arra barlag Gölib a Márton gazda, és meglátva az alvó jószágot, így szólt. Nini, egy disznó, jó lesz ez nekem. Bizonyosan az Isten küldte ezt a disznót, hogy legyen télre elég kolbászom. Azzal hazahajtja a disznót. A tudós disznó kedvtelenül engedett a botnak, bánatosan röfögött Búzás János után. De Búzás Jánosnak se híre, se hang. Messze innen, túlon túl, az egyik faluban élt egy nagyon kényes, nagyon büszke ember. Hát bizony jól felhalta az orrát, már a faluban minden legény elment megkérdezni. Mindet kösörözte. A szülei azt gondolták, hogy már a nyakukon maradt, nem megy férfő. Egy vasárnap délután a legények
összegyűltek a nagy hídon, elkezdtek beszélgetni. Azt mondja az egyik legény, hogy még ő nem volt megkérdezni a szekényes Jánt, ő bizony... Tanulta meg ABC a csacsi, hogy tisztelni kell az idősebbeket. ABC a csacsi az úton vaktatott, de ez nem pedig sírdogált. Találkozott Zselével, a kecskevidával, aki meg is kérdezte tőle. Miért sírsz, csacsi? Talán megbántott valaki? Nem, senki sem bántott. Hát akkor meg mi történt? A nagymama elkergetett hazulról, és azt mondta, addig ne is menjek haza, amíg nem tanulom megtisztelni az idősebbet. Nagyon szépen felkészültek, és vállalták azt a megmérettetést, meg ezt az élményszerzést, mert mindannyian nagyon nagy élményhez jutottunk a mai nap, amíg itt voltunk, és hallgattunk benneteket.